Sziasztok! Itt vagyunk Horvátországban, Szevidbe, és itt van mögöttem a nyílt tenger. Miután átkeltünk a határon, tök sokat villámlott előttünk, majd pár óra elteltével az eső is elerett. Aztán olyan utakon mentünk, ami tökre olyan volt, mint hogyha Ausztriába lettünk volna. Majd jó pár órával később meg is érkeztünk Szevidbe. És ma el fogunk menni Split környékére, Klis várába. Na, ez itt a szállás. És egyébként ugyanazt kaptuk, mint tavaly, csak át lett rendezve, és egyébként nagyon jó lett. Ez itt az ilyen előszoba, lehet enni. Van szúnyogháló, hát egyébként van egy jó pár szúnyog, szóval még itt is be van szúnyoghálózva, tehát ez az ablak is szúnyoghálós, de még így is bekószálnak ezek a szúnyogok, szóval vigyázni kell. És lettek új lámpák, ilyen softbox-szerű lámpák lettek, egyébként nekem tetszenek, kicsit olyasmi, mint hogyha egy ablak lenne itt, szemem sarkából látva, így olyasmi, mint hogyha egy ablak lenne itt. És ez itt a konyha, ami régen ezen a pici helyen volt, szóval nagyon jó, hogy átrakták ide, mert itt tényleg sokkal több hely van. És itt van még egy hálószoba, és errefele van a WC és a zuhanyzó. Eleveztünk abba az öbölbe, és én száppal mentem, és szerencsére csak egyszer estem bele a vízbe, szóval egész jól megy már ez a szápozás. Állva elég nehéz rajta evezni, viszont tök gyorsan lehet vele menni, mert tök könnyű. És kifogtunk egy csomó mindent. Ami szerintem a legérdekesebb, az ez a rákolló. Tök jól megmaradt, és tök érdekes, hogy ilyen tüskés. Itt vagyunk egy várnál, Klisben, és meg fogjuk nézni igazából. Innen kívülről látszik, hogy a lőréseket nem nagyon lehet belőni, mert itt eltorlaszolták, hogy ugye ne lehessen belőni, és így két oldalról lehet kilőni, és hát max nagyon közelről lehetett lelőni azt, aki belülről lőtt. Itt a várnak a tetején van egy víztározó. Tök érdekes. Innen fentről folyik le a víz, ide a lefolyóba, és ott meg lehet nézni. Itt van egy bár, és itt van egy pár szalma vagy szénabál, sose tudom megjegyezni, hogy melyik. És itt van két ital,
Tök jól néz ki egyébként. És elképesztően sötét van. Tehát vaku nélkül semmit nem látok. Itt van egy pottyantós WC, és ott a nagy lyuk. Durva. Itt van egy kovácsműhely, ahol vannak mindenféle dolgok, és itt van egy fújtató. Ezzel a karral lehet használni, és tök jó, hogy működik. Na, megnéztük a várat, és iszonyatosan nagy vár például a Visegrádihoz képest, mert az nem egy nagy vár, de ez tényleg nagyon nagy, és nagyon szép, és egyébként a Trónok harcát is itt forgatták pár jelenetet belőle. Szóval tényleg megéri azt a pénzt, amennyibe kerül. Hát ugye 75 kunál felnőttnek, és 20 gyerekeknek, de teljes mértékben megéri. Splitben megnéztünk egy római kori kolosseumot, vagy hát annak a romját, viszont már olyan sötét volt, hogy a videókon nem lehetett látni semmit, ezért most csak a képeket vágom be. Majd este beültünk egy étterembe, ahol ilyen halas dolgokat rendeltünk, és ettem tintahalat is. Ilyen ruganyos. Ilyen gumiíze van a tintahalnak. Itt vagyunk a valahanyadik napon, és láttunk a tengerbe egy polipot. Igen, és ki is próbáltuk fogni egy ilyen nagy éghálóval, hát belejön. 3-szor bele is ment a hálóval, de aztán kiszökött. Többször is váltotta a színét, egyszer amikor ráment az algára, vagy ilyen moszatokra, akkor zöld lett, akkor ráment szürke, pöttyös, és egyszer volt az, hogy rátettem a hálót, és felvette a hálónak a kék színét, és bekékült a polip. Nagyon érdekes volt ezt látni. Jövőre majd veszünk egy kamerát. És fogunk egy polipot. Pár éve megpróbáltuk fogni, és most majdnem sikerült. Igen. Elérkeztünk az utolsó naphoz, ma este már indulunk is haza, addig valószínűleg fürödni fogunk. Hazafele menet pont útba esett a Fekete Madonna szobra, és innen néztük a naplementét. Viszont ez a videó ennyi lenne, remélem, hogy tetszett, találkozunk a következőben, addig is sziasztok!